Képzeljük el azt a világot, ahol az ember még fel sem találta a demokráciát vagy a kereket, de már voltak szexuális törvényei. Egy olyan világot, ahol a menstruáció kozmikus veszély, a szüzességi jog tulajdon, a templomi szex adóköteles, törvény védi a férfiak herejét, a vérfertőzés szent, a prostitúció meg szakrális. Ez az a világ, ahol a vágy bűn volt, és a törvény az ágyban kezdődött. Éljen a szabadság! While it defends our own British life. Ha van valami, amit az emberiség már a kezdetektől fogva nem bírt elviselni, az az, hogy az emberek csak úgy önállóan éljenek szexuális életet. Minden ősi civilizáció egyik fő célja az volt, hogy rendet tegyen a hálószobában. Vagy legalábbis ellenőrizze, ki, kivel, mikor és hogyan mulat. Szent Ágoston szerint a nemi vágy makacs követelései Isten átkai voltak az emberiségre Ádám és Éva bűneiért. Minden szexuális cselekedet és gondolat újabb büntetés volt az első férfi és nő vétkeiért. Platón is felismerte az emberiség intenzív szexuális vágyát, és utolsó párbeszédében, a törvényekben azt írta: a férfiak lelkét a legvadabb őrülettel ragadja meg az utódnemzési iránti vágy, amely a legnagyobb hevességgel ég. Platón számára a szexuális vágy tudatalatti, őrült kísérlet volt arra, hogy az emberiség helyreállítsa saját megtört természetét. És mi történik, ha a filozófiai elmélkedést felváltja a jogi paragrafusok földhöz ragadt világa? Kevesebb költészet, több halálbüntetés. A legkorábbi fennmaradt írott törvény, az Ur-Nammu-féle törvényoszlop, időszámításunk előtt kb. 2100-ban már tele volt szexuális szabályokkal. Ur-Nammu, a sumér Urváros királya, úgy tűnik elég komolyan vette a házassági hűséget. Legalábbis a nőknél mindenképpen. Az ő híres 7. törvénye ugyanis kimondta: ha egy férjes asszony más férfival paráználkodik, halljon meg, a szeretőt viszont őt el lehetett büntetlenül engedni. A hűtlen asszonyokra tehát rendszerint halál várt, a szerető sorsáról pedig gyakran a megcsalt férj döntött. Ha viszont a női szüzességről volt szó, az ókori törvények itt is vasszigorral léptek fel. A női szüzességnek ára volt, piaca volt, és törvények védték. Természetesen nem a nőt, hanem a szüzesség férfi tulajdonosait. A már említett Ur-Nammu uralkodása idején egy férfit, aki eljegyzett szüzet erőszakolt meg, halálra ítéltek. A büntetés azonban nem a lány ellen elkövetett erőszakra vonatkozott, hanem arra a lopásra, hogy az erőszaktevő elvette a vőlegény jogát arra, hogy ő legyen az első. Ugyanezen szigorú törvénykezés azonban nem vonatkozott a rabszolgákra, akik nem számítottak jogi értelemben személyeknek, így a rabszolganők szexuális használata a munka részének minősült. Egy rabszolganő megerőszakolásáért kiszabott büntetés alig volt több, mint egy gyorshajtási bírság ma. 5 ezüstsékkel. De mi történik akkor, ha egy civilizáció úgy dönt, hogy a brutalitást tovább lehet fokozni? Az asszírok idején több mint 1000 évvel később a törvények még bonyolultabbá, és az asszír hagyományoknak megfelelően még kegyetlenebbé váltak. Az eljegyzett lányokat megerőszakoló férfiakat kivégezték, ahogyan korábban is, de a törvény a még nem eljegyzett nők esetére is kiterjedt. Ilyen esetekben kártérítés járt az apának a lány házassági értékének elvesztése miatt. Az apa beperelhette az erőszaktevőt, és 3-szoros összeget követelhetett lánya házassági értékéhez képest, majd eldönthette, hogy a tettest feleségül adja a lányához, vagy inkább eladja a lányt másnak. Még ha a lány le is értékelődött a piacon, az apa akkor is jól járt. Asszíriában például egy házas férfi, aki megerőszakolt egy szüzet, ugyan bűnösnek számított, de a felesége kapta a súlyosabb büntetést. A törvény szerint őt át kellett adni az áldozat apjának, hogy az megerőszakolja. És mit tesz az egyik kultúra, ha átveszi a másik törvényeit? Javít rajta? Enyhít talán? Nem egészen. A Tóra követte az asszír rendszert, amelyben az apák kártérítést kaptak lányaik elvesztett szüzessége után. Ahogy az egész Közel-Keleten, a tisztességes héber lányoknak sem volt joguk megválasztani szexuális partnereiket.
Ez csak a prostituáltak kiváltsága volt. Ha egy héber lány szüzességét erőszakkal vették el, ebben az esetben a férfinak sokkal nagyobb összeget kellett fizetnie az apának, majd el kellett vennie a lányt feleségül, vállás lehetősége nélkül. És vajon a lány boldogsága kinek számított? Természetesen senkinek. A megerőszakolás traumáját súlyosbította az a tény, hogy élete hátralévő részét támadójával kellett töltenie, annak akaratának alávetve, mint a felesége. Bármely héber férfi, aki hivatalosan megvádolta mennyasszonyát azzal, hogy nem volt tiszta a házasságkötéskor, egy rendkívül kockázatos jogi eljárást indított el. A mennyasszony apjának bizonyítania kellett lánya erényét, amit általában úgy tett, hogy a nász éjszaka lepedőjét a városi vének tanácsának mutatta meg. Ha a vének a véres foltokat elégtelennek találták, a mennyasszonyt megkövezték apja házának kapujában. Ha viszont a lepedőt elfogadták bizonyítékként, akkor a vádat emelő férfit az öregek megkorbácsolták, 100 ezüstöt kellett fizetni a mennyasszony apjának, és örökre eltiltották attól, hogy elváljon a feleségétől. A mennyasszony lelki állapota persze senkit sem érdekelt. Élete hátra lévő részét valószínűleg egy olyan férj mellett kellett leélnie, aki gyűlölte őt. De ez igazán kisárnak számított a család becsületéért. És vajon a házasság létrejöttével megszűnt ez az állandó kontroll a nők fölött? A válasz egyszerű. Nem. Az a fegyelem, amit az apák elvártak lányaiktól, csupán felkészítés volt a házassági hűség kötelességére. A házasnőket minden kultúrában szigorú ellenőrzés alatt tartották és fegyelmezték. A korábban említett asszír törvények szerint a királyi udvar nőtagjai teljesen érinthetetlenek voltak. Már azért is halálbüntetés járt annak az udvari nőnek, ha csak egy férfival kettesben maradt, és más nem volt jelen. Ha egy másik udvari nő tanúja volt egy ilyen találkozónak, de nem jelentette, őt magát is kemencébe vetették. Általános szabályként elmondható, hogy az ókori Közel-Keleten azok a nők, akiket házasságtörésen kaptak, szenvedtek, meghaltak. Vagy szenvedtek, majd meghaltak. Hasonló volt a hettitáknál is a helyzet, ugyanis az úgynevezett otthoni erőszak eseteit feltétel nélkül a férj javára döntötték el, amelyről így szól egy fennmaradt forrás. Ha egy férfi a hegyekben ragad el egy nőt és megerőszakolja, az a férfi bűne. De ha a saját házában ragadja el, az a nő bűne. A nőt halálra kell ítélni. Ha a nő férje rajta kapja őket, megölheti mindkettőjüket anélkül, hogy bűnt követne el. A férjek szabadsága, hogy erőszakot kövessenek el házasságtörő feleségük ellen, valamelyest csökkent az új és késő babiloni időszakokban, nagyjából az időszámításunk előtti 7.-6. században. Ekkor a feleségek és szeretőik megbüntetését már gyakran előre rögzítették a házassági szerződésekben. Több fennmaradt szerződés tartalmaz egy érdekes kitételt, amelyet így lehetne fordítani. Ha a feleség más férfival lepleződik le, vastőr által hal meg. Valószínű, hogy a kitétel jelentése az volt, hogy az asszony nem a férje, hanem az állami hatóságok büntetik meg. Nyilvánosan, elrettentésül. A görög történetíró Hérodotosz szerint Egyiptomban sem volt könnyű hűséges feleséget találni. Elmesélte egy Ferosz nevű király történetét, aki megvakult, miután tiszteletlenül viselkedett a Nílus iránt. A sötétségben tett utazása 10 évig tartott, míg nem egy jós azt mondta neki, hogy visszanyerheti látását, ha megmossa a szemét egy hűséges feleség vizeletével. Ferosz először a saját feleségével próbálkozott értelemszerűen, de az ő vizelete házasságtöréssel volt beszennyezve, és nem gyógyította meg. Milyen kínos. Ezután sok más férfi feleségének vizeletét próbálta ki, egyiket a másik után, míg nem talált egyet, aki hűséges volt, és visszanyerte a látását. Ezután összegyűjtötte az összes házasságtörő asszonyt, akiket kipróbált, feltehetően a saját feleségét is, és egy Vörösrög nevű városba zárta őket, ahol az összes nőt mágián elégette. Biztos, ami biztos, az egész várost fel is gyújtotta. Ezután feleségül vette azt az asszonyt, akinek a vizelete megtartotta gyógyító erejét, vagyis hűséges maradt. Hérodotosz persze gyakran áldozta fel a pontosságot egy jó történet kedvéért, és ezek inkább anekdoták, mint 100%-osan hiteles történeti források. De ez a történet egy fontos megalapítást mindenképpen tesz. Az ókori egyiptomi kultúra rendkívül intoleráns volt a házasságtörő nőkkel szemben, és a törvény készen állt arra, hogy a hűtlenséget megbüntesse.
És ha már az ókori Egyiptomról is szó esik, kb. Időszámításunk előtt 1000 körül az állatokkal való közösülést, vagyis bestialitást egyszerre tekintették büntetésnek és áldásnak, attól függően milyen állatról és milyen körülményekről volt szó. Azok a férfiak, akik megrongálták a kőből készült birtokhatárokat, arra kényszerültek, hogy átadják feleségüket és gyermekeiket, akiket szamarakkal erőszakoltattak meg. Tehát a szamarakkal való közösülést büntetésnek, ugyanakkor a kecskékkel való nemi kapcsolatot isteni odaadásnak tekintettek. Hérodotosz később azt írja, hogy a kecskék a termékenység istenének, Pánnak a megtestesülései voltak. Számtalan esetben a nők a kecskeisten iránti tiszteletükből templomokban párosodtak, külön erre a célra kiképzett bakokkal. A tehenekkel, kutyákkal és juhokkal való szexuális érintkezés szigorúan tilos volt, és halálbüntetés járt érte. A király ugyanakkor nagylelkűen megkegyelmezhetett az állat életének. A lovakkal és összférekkel való közösülés elvileg megengedett volt, bár vonakodva tűrték. Azokat a férfiakat, akik élvezték az ilyen intim kapcsolatokat, nem ítélték halálra, de kizárták őket a közösségből. A disznók esetében a törvény egyértelmű volt. Ha egy disznó erőszakolt meg egy férfit, az nem számított bűncselekménynek. De ha az ember volt a kedvezményező, akkor halálbüntetés várt rá. Hogy egy disznó hogy tudott megerőszakolni egy embert, azt bízzuk mindenki fantáziájára. Az ókori világban a menstruációt már egyenesen kozmikus veszélyként kezelték. A hinduk szerint a menstruáló nő elszívja a férfi életerejét, Babilonban pedig minden, amit megérintett, tisztátalanná vált. A Tóra kimondta, hogy a menstruáló nő és minden, amit megérint, tisztátalan, sőt, ha egy férfi vele hál, még az ágya is azzá válik. A nőnek 7 napig tilos volt bárkit megérintenie, majd a vérzés végén 2 galambot kellett áldoznia megtisztulásként. A házastársak csak rituális fürdés, a mikve után közeledhettek újra egymáshoz. Ennek elmulasztása akár halálbüntetéssel is járhatott. A későbbi századokban a menstruációs vért már varázserővel ruházták fel, szerelmi bájitalokhoz, afrodiziákumokhoz használták. A középkori anyák még lányaik első menstruációs vérét is elrakták, hogy később vejük italába keverjék a házassági harmónia érdekében. És még 1878-ban is komolyan vitáztak arról a British Medical Journal hasábjain, hogy vajon egy sonka megromolhat-e, ha egy menstruáló nő hozzáér. A babiloniak a vérfertőzést fertőzésként kezelték, és számüzetéssel, megfullasztással vagy mágiahalállal büntették. Miután a tett megtörtént, a szennyezés már megtörténtnek számított, függetlenül attól, hogy a résztvevők közül melyik volt a hibás. Egy anyát, akit fia erőszakolt meg, ugyanúgy halálra ítéltek, mint a fiát, mert úgy vélték, mindkettőjük halála szükséges az istenek kiengeszteléséhez és a közösség megtisztításához. A hettiták és az asszírok szintén halálra büntették a vérfertőzést, amelyet istenkáromló szörnyűségnek tartottak, akár csak a héberek és szinte minden más társadalom azóta. Még a majmok is kerülik. A vérfertőzés tehát nem csak az első, hanem az egyetemes, természetes szexuális tabunak is tűnhet. De ez valóban így lenne, akkor valaki elfelejtette volna értesíteni az ókori Hawaii, Peru, Mexikó és különösen Egyiptom és Perzsia népeit. Ugyanis az ókori egyiptomiak számára a vérfertőzés nem csak az emberi élet természetes része volt, hanem a legszentebb és legtartósabb teremtés mítoszai kulcseleme is. Ízisz történetéé, az anya szajha istennőjé, aki az eget és a földet elválasztotta, és nyelveket osztott a népeknek. Ízisz feleségül ment saját fivéréhez, Ozirishez, akit már akkor is imádott, amikor még csak anyjuk méhében voltak. Tökéletes egységük akkor tört meg, amikor Oziriszt meggyilkolta fivére Szét, a sötétség istene. Szét pedig feldarabolta Oziriszt, és testrészeit szétszórta egész Egyiptomban. Ízisz, aki elvesztette szerelmét, kétségbe esetten kutatott minden darab után, és sikerült is mindent megtalálnia, kivéve a legfontosabbat, szent egyesülésük eszközét, Ozirisz nemi szervét. Ennek ellenére feltámasztotta őt, és egy műpénisz segítségével egyesültek, aminek eredményeként megszületett gyermekük, Hórusz.
Később az ünnepi szertartások során Ozirisz gyakran óriási falloszként ábrázolták. Az egyiptomi fáraók gyakran feleségül vették nővéreiket, testvéreiket vagy lányaikat, különösen a 18. dinasztia idején. A cél az volt, hogy kizárják az idegeneket a királyi vérvonalból, és biztosítsák, hogy a hódítások gazdagságát ne kelljen másokkal megosztani. Érdekes módon az egyiptomi vérfertőzés nem csak a társadalom felső rétegeire korlátozódott. A gyakorlatot az alsóbb osztályok is átvették, és általánossá vált minden társadalmi rétegben. A Biblia egyik legbizarabb törvénye így szól. Ha két férfi összeverekszik, és az egyik felesége odalép, hogy megmentse férjét, és megragadja a támadó férfi heréjét, akkor vágd le a kezét. Ne légy irgalmas. A szabályok teljesen megváltoztak, ha a szex pénzért történt. A prostitúció jogszerű tranzakciónak számított, mint bármilyen más üzlet, amíg a társadalmi normákat betartották, és tisztességes nőket nem vontak be. Hérodotosz egy másik lányról is ír, aki szintén a prostitúció világába került. Ő volt a fáraó Keopsz lánya. Az ő élete azonban korán sem volt fényűző. Apja síremlékéért kellett a testét áruba bocsátania. Amikor Keopsz pénzszűkében volt, bordéba küldte a lányát, és meghagyta neki, hogy bizonyos összeget kérjen el minden látogatótól. A lány ezt megtette, sőt, minden ügyféltől egy követ is kért. Ezekből a kövekből lett felépítve a piramis. Ez rengeteg követ jelentett. És rengeteg klienst. A babiloniak minden egyes nőt köteleztek arra, hogy életében legalább egyszer templomi prostituálként szolgáljon. Hérodotosz szerint minden nőnek, aki Babilonban született, legalább egyszer életében el kell mennie Afrodité templomába, és ott oda kell adnia magát egy idegen férfinak. Csak azután távozhat, miután teljesítette ezt a kötelességet. A templom jelenete kaotikus volt. Nők és férfiak folyamatosan jöttek és mentek. A gazdagabb nők fedett kocsikon érkeztek szolgáikkal, míg mások gyalog jöttek. A férfiak számára külön sétányokat alakítottak ki, hogy kiválaszthassák a nekik tetsző nőket a tömegben. Ha egy nő leült a kijelölt helyére, nem hagyhatta el, míg egy férfi ezüstpénzt nem dobott az ölébe, és ki nem vitte magával a templomból, hogy vele hárjon. A korai jogi kódexek részletessége ellenére az azonos nemű kapcsolatok többnyire figyelmen kívül maradtak. Nem azért, mert nem történtek meg, hanem mert nem látták szükségét tiltani. Az anális közösülés általában nem volt tabunak tekinthető, és a férfiak közti kalandokat épp oly kevéssé vették komolyan, mint a nőkkel vagy rabszolgákkal folytatott viszonyokat. Férfi prostituáltak is dolgoztak a babiloni anyaistennő Istár templomában, Erech városában, ahol őket úgy nevezték férfiak, akiknek férfiasságát Istár női mi voltá változtatta. A Hammurabi törvénykönyv, amely több mint 1000 éven át szabályozta a Tigris-Eufrátesz völgyi társadalmat, semmit nem mondott a homoszexualitásról. Az Esnuna törvények és az egyiptomi jog szintén hallgattak a témáról. A Biblia a férfiak közötti anális szexet a legsúlyosabb bűnök közé sorolta, amelyért az egyedüli büntetés a megkövezés általi halál volt. Ne hálj férfival úgy, ahogyan asszonnyal hálnak, mert az utálatos. A zsidó isten annyira gyűlölte a homoszexualitást, hogy elpusztította Szodoma és Gomorra városait. Bár nincs semmilyen konkrét történelmi bizonyíték arra, hogy ezek a városok a homoszexualitás szex központjai lettek volna. Még a modern amerikai bíróságok sem maradtak le a történet igazságának lelkes elfogadásában. Egy 1966-os alabamai bíróság ítéletében, amely Szodomiával foglalkozott, ez állt. Nem tudunk a tényekre anélkül gondolni, hogy ne emlékeznénk azokra a vadborzalmakra, amelyeket az ókori Szodoma lakói gyakoroltak, s amelyekből ez a bűn származik. Az ókori héberek homoszexualitás ellenes mániája nemzedékeken átívelő intolerancia alapjává vált. Ám mielőtt ez elterjedt volna, a Földközi-tenger másik partján a görögök egy egészen más világképet alakítottak ki. Olyat, amelynek semmi köze nem volt sem Istenhez, sem a héber törvényekhez. A görög művészet és kultúra az emberi nagyság csúcsát jelentette, de a hétköznapi embereket inkább a mindennapi ügyek és egy különös szenvedély foglalkoztatta: a pereskedés. A tárgyalások nyilvánosan zajlottak, és a görögök semmit sem élveztek jobban, mint egy jó kis szexbotrányt a bíróságon.
Szerintetek kié ma a jog a test felett? Az egyéné, a közösségé, vagy az államé? Írjátok meg a véleményeteket a kommentekben érvekkel, és ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, és találkozunk a következő részben.